Na, hát itt vagyunk ugye Budapesten. És ugye kérdeznétek, hogy milyen Budapest? Budapest? Budapest gyönyörű. Tehát amikor itt körbenézel, Budapesten mit látsz? Én szerintem csak gyönyörű nőket. Nagyon szépek a magyar nők. És ezt nem hiába mondják, mert ez így van. Persze Budapest történelme, Budapest szelleme, épületei. Hát vásároltam egy könyvet, és itten minden hónyom alatt itten dobigálom jobbra-balra. De nézzétek meg, miről szól Budapest. Gyönyörű szép épületek, és gyönyörű szép emberek. Az van, hogy ugye a magyarok néha annyira, és én ezt a kommunizmusnak tekintem, tehát még mindig nem tudtunk megszabadulni a kommunista nyomása alatt berögződött negatívumokról, és végre, ugye, ahogy kicsit politizálok, mert az országháza fele megyek, hogy Orbán Viktor is mondja, hogy merjünk nagyok lenni, és merjük vállalni azt, amit vagyunk, mert gyönyörűek vagyunk. Tehát tényleg, hogy annyi szépség van. Nézzétek, nem gyönyörű? Nézzétek a nőket, nézzétek az épületeket, az eget, a fát, és nézzétek meg engem, hát nem vagyok gyönyörű? Édesanyám mindig azt mondta, hogy jaj fiam, ma most már gyönyörű vagy. Amikor valami rosszat csináltam, de igazából mindig biztos szeretetét bevonta, mert szeretett ugye egymagába, de nem tudta kimutatni. És azt kell mondjam, hogy gyönyörű Budapest. Egyébként mindig az az érzésem, amikor hazajövök, na hallgass meg, már úgyis fogalmazom akaratom ellenére, hogy hazajövök, mindig azt érzem, hogy Budapest egy olyan hely, ahol az ember tudom miért, de ez mindig így volt az én emlékezetemben, és emlékszem, amikor ilyen zsenge 18 éves voltam, akkor Budapestre jártam cipőt vásárolni, mert mivel olyan lábméretem van, amiben nem nagyon kapok igazából cipőt, ezért könnyebb volt eljönni Bukarestbe, mint nagyvárosba, mint elmenni Bukarestbe, és ezért vásároltam itt a cipőket. Gyönyörűek a nők. Hát csak gyönyörködöm. Most nem azért, hogy ilyen csajozós kedvemben vagyok, de Németországban élve nagyon ritkán látom ezt, hogy milyen gyönyörűek a nők. Tehát minden második nő csinos és gyönyörű. Ez az igazság. Na, tehát ki kell józanodni Józan Miklós emlékművénél. Azt mondja, hogy lelkész. Tehát akkor ez egy unitárius egyház. Na, tehát nem győzök betelni Budapestre. És ma, ahova érkeztem, úgy képzeljétek el, hogy hát egy barátomat jöttem meglátogatni, és mondtam, hogy ma csavargom. Ma elmegyek csavarogni a városba. Miért? Hát mert így szeretem. És egy percig sem tudsz csalódni. Már az egész lelki világod jó. És nem értem tényleg meg a magyarokat. Most már úgy a magyarokat, mint a budapestieket, vagy azok, akik ugye panaszkodnak, hogy hát nehéz az élet, meg stb., amikor ennyire gyönyörű minden. Jó, higgyétek el, hogy azt kellene észrevenni, hogy ugye Németországban azért nagy az életszínvonal, meg stb., de azt nézzétek meg, hogy kétszer megy el nyaralni, egyszer nyaralni, egyszer telelni, és a többit keményen végig dolgozza. Tehát
A kemény munkából van, nem a kicsi dolgokból, hanem a kemény munkából van a pénzük. És ezért higgyétek el nekem, hogy hogyha mi magyarok ugyanilyen sokat dolgoznánk, akkor pont ugyanilyen sok pénzünk lenne. De mi nem dolgozunk annyit. Én úgy érzem, mi nem dolgozunk annyit. Kivéve egyesek nagyon sokat dolgoznak, tehát elismerő. De azért mi egy picit nem mondhatnám, hogy lustábbak vagyunk, hanem én úgy nevezném, hogy kényelmesebbek. Kényelmesebbek vagyunk, és ez érződik. Ugye amikor nézzétek, mikor ilyen gyönyörűen süt a nap, mint ma, az emberek kint vannak az utcán. Itt az országháza. Most kérdezem én tőletek, gyönyörű szép nők, akármerre nézze. Kérdezem én tőletek, hogy a német monszumos, esős, borús éghajlata mellett. Hát normális, hogy ők dolgoznak, mi kijövünk a napra. Megiszunk egy kávét, és élvezzük a napnak a melegét. És így gyönyörű az életünk, és szép. És így most nektek megmutatom az ország házát. Itt egy szép emlékművet építettek, úgy látom. És itt mindenki meg tudja találni a Magyarország és a Nagy Magyarországon levő magyar települések nevét, tehát ahonnan származik. Igazából én Kézdivásárhelyet kellene keressem, és nem tudom, hogy az mekkora betűvel van kiírva, de azt hiszem, hogy közepes betű lesz. Igen, gyönyörű szép. Szép emlékmű, és gyönyörű szép itt minden. Biztonságban védenek a rendőrbácsik, és itt a csodálatos országháza, amit meg fogom nektek mutatni. Mondjuk felújítások vannak folyamatosan, de ezt nézzétek el. Semmi sem maradandó az életben, minden múlandó. És mindent ugye át kell egyszer javítani. A gyönyörű szép nők azok. Megint jönnek, mennek, mind a 4-es, 6-os villamos, mondjuk nem tudom, itt az jár-e, ez a 2-es. Ez a 2-es. És itt vagyunk a gyönyörű szép országháza mellett. Hát, mit tudjak én nektek mondani? Szerintem isteni. Isteni. Ugye, hogyha már az ember szereti a fényképeket, meg szeret mindent, akkor csináljunk egy ilyen tükörképet. Lássuk, sikerül? Hát, nem annyira, ahogy elképzeltem. Hogy bevegyem az országházát teljesen, de hát a látvány magáért beszél, és ott van a magyar zászló, tehát Isten áld meg a magyar jókedvel, bűséggel, mindörökké. Ez volt a Big Fish csatorna. Iratkozzatok fel a csatornára, mert oda tudtam fel a videókat, és ilyen jó videókat találhattok ottan. A YouTube-on egy Big Fish csatorna. Na, puszi felhő, és már végig csapom össze, mert már a látvány annyira elragadott, hogy élvezni akarom egy egyedül magamra. Hát nem gyönyörűek a magyar nők? Csodálatos. Atyám, hát ezt még meg kell nektek mutassam. Nem? Gyönyörű. Most lemegyek a partra is, hogy onnan nézek szét. Sziasztok!